Képzeljétek el, hogy körülbelül 66 millió évvel ezelőtt a Föld teljesen más volt. Óriási dinoszauruszok uralták a szárazföldet, repülőhüllők voltak az égen, és hatalmas tengeri ragadozók úsztak az óceánokban. Aztán történt valami, ami mindent megváltoztatott. Egy hatalmas aszteroida, vagyis egy űrből érkező kődarab csapódott be a Földbe. Ez az aszteroida körülbelül 10-15 km átmérőjű volt, ami azt jelenti, hogy nagyobb volt, mint egy egész város. A becsapódás helye a mai Mexikó területén volt. Amikor ez az aszteroida becsapódott, elképesztő erő szabadult fel. Olyan volt, mintha egyszerre több milliárd atombomba roppant volna fel. A becsapódás hatására hatalmas robbanás történt. Földrengések indultak, és óriási hullámok, úgynevezett cunamik söpörtek végig az óceánokon. A robbanás után rengeteg por és törmelék került a levegőbe. Ez az anyag beborította az egész bolygót, és eltakarta a napfényét. Emiatt hosszú ideig sötétség és hideg lett a Földön. Ezt úgy képzelhetitek el, mintha egy hatalmas porfelhőtakar borította volna be az eget. A növényeknek szükségük van napfényre, hogy életben maradjanak. Amikor a nap eltűnt a por miatt, a növények elkezdtek elpusztulni. Ha nincsenek növények, a növényevő állatok sem tudnak mit enni. És ha ők eltűnnek, akkor a ragadozók sem találnak táplálékot. Ez egy láncreakció volt, amit kihalási hullámnak nevezünk. A dinoszauruszok többsége nem tudott alkalmazkodni ehhez a hirtelen változáshoz. Ezért kihaltak. Viszont nem minden élőlény tűnt el. A kisebb állatok, például néhány emlős, rovar és madár túlélte ezt az időszakot. Sőt, a mai madarak valójában a dinoszauruszok leszármazottai. Ez az esemény teljesen átalakította az életet a Földön. Mivel a dinoszauruszok eltűntek, az emlősök, köztük az emberek ősei lehetőséget kaptak arra, hogy elterjedjenek és fejlődjenek.